macOS felhasználó vagy, aki időnként Windows-t is szeretne futtatni a Mac gépén? Ma megmutatom, hogy hogyan futtathatod a Windows-t a Mac-en a Parallels virtuális gép segítségével. Az első lépés az az, hogy felmegyünk a Parallels hivatalos weboldalára, és eldöntjük, hogy meg szeretnénk vásárolni az applikációt, vagy egyelőre csak ingyenesen kipróbáljuk. Én egyelőre arra mentem, hogy ingyenesen kipróbálom. A következő lépés az az, hogy beírod az e-mail címedet és elfogadod az adatvédelmi nyilatkozatot. Innen átdob a letöltési felületre, nyomj rá a Download Parallels Desktopra. Miután letöltöd, dupla kattintással nyisd meg a fájlt. Itt duplán rá kell kattintanod az Install Parallels Desktopra. Ezek után megkérdezi a Mac, hogy biztosan leszeretnéd-e tölteni, nyomj rá arra, hogy megnyitás. Ezután el kell fogadni a felhasználói licenszerződést. Miután ez megtörténik, elkezdi leinstallálni az alkalmazást. Miután beírtad a jelszavadat, azt kérdezi meg a Mac, hogy engedélyezed-e a Parallelsnek, hogy hozzáférjen a mappáidhoz. Ezt akkor érdemes elfogadni, hogyha szeretnéd, hogy a virtuális gépen hozzáférj a Mac-eden lévő fájlokhoz. Innen fel is dobja, hogy le akarod tölteni a Windows 11-et, és természetesen le akarjuk most ebben az esetben tölteni, de több más Windows-t vagy operációs rendszert is le tudsz tölteni. Még mielőtt telepíteni a Windows-t, megkérdezi, hogy szeretnéd engedélyezni a kamerát és a mikrofont a virtuális gépen. Ha szeretnéd használni, akkor nyomj az engedélyezés gombra, ha nem, akkor ne engedélyezd. Ezután a szokásos Windows installálási folyamatok fognak végbe menni. Ha leinstallált a Windows, megkérdezi, hogy szeretnéd-e, hogy az iCloud fájljaidhoz hozzáférjen a Parallels. Ezután létre kell hoznod egy fiókot a Parallelsben. Ha ezt megtetted, el kell fogadni a felhasználói fiókbiztonságot. Még egyszer utoljára el kell fogadni a felhasználói licenszerződést, viszont most nem a Parallelsét, hanem a Windowsét. És ezzel meg is van a Windows installálása a virtuális gépre. Van egy pár nagyon jó kis funkciója ennek a Parallels alkalmazásnak. Például, hogyha zavar, hogy nem teljes képernyőben látod a virtuális gépet, akkor ezt egy egyszerű view beállítással át tudod állítani. Ezek után pedig Alt-tabbal tudsz váltogatni a virtuális gép és a Mac képernyője között. Pontosabban nem Alt-tab, hanem Command-tab. Ezen kívül nagyon egyszerűen tudsz fájlokat másolni a virtuális gépről a Macre és fordítva is. Még egy nagy pozitívum, hogyha egy külső merevlemezt csatlakoztatsz a Machez, akkor megkérdezi, hogy a Windowshoz vagy a Machez akarod-e csatlakoztatni, és ehhez mérten jelenik meg a fájlkezelőbe vagy a Finderbe. Na de most jöjjenek a tesztek. Láthattuk, hogy a Mac és a Parallels nagyon jól dolgozik együtt, ha fájlkezelésről van szó, vagy egyszerű böngészésről. Na de mi van akkor, hogyha játszani próbálunk rajta? De mielőtt még megnézzük, fontos megemlíteni azt, hogy a paralel beállításoknál a hardware menüpontba be lehet állítani, hogy mennyi processzor magot és mennyi RAM-ot adunk a virtuális PC-nek. Én ezeket a tesztek során a lehető legmagasabbra állítottam, tehát 8 processzormagot és 14 GB RAM-ot adtam a virtuális PC-nek. Már letöltés közben egy megdöbbentő dolgot vettem észre, mégpedig azt, hogy a processzor 100%-on is volt, miközben csak a Steam futott. Ez elég bajós jel volt. És mint láthatjátok, a Cségó játszhatatlan volt. Az FPS-en végig 15 körül mozgott, ezért ezt hamarabbba is hagytam, és kipróbáltam egy másik játékot, a Tomb Raider-t, de itt se jártam sikerrel, itt még 15 FPS-em se volt. Ebből azt a következtetést vonhatjuk le, hogy bár az egyszerű folyamatokat jól kezeli a Mac Mini, amik megterhelőek, azokat egyáltalán nem. Ezért azt javaslom, hogyha játszani szeretnétek a Mac Miniteken, akkor használjatok Crossovert vagy Bootcampet. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Ha bármi kérdésetek van, kommenteljetek. És csekkoljátok le az előző videómat, amiben stresszteszteltem a Mac Minit.